BR Magazin, a Bajai Rádió közérdekű magazinja. A hetente jelentkező magazinműsorral betekintést kívánunk adni Bajaváros és a térség életébe. Témák: művészet, oktatás, tehetséggondozás, egészségügy, életmód, környezetvédelem, szabadidő, közérdekű percek. Köszöntöm a kedves hallgatókat! Önök a Bajai Rádió közéleti műsorát, a BR Magazint hallják 2012. május 9-én csütörtökön. A mikrofonnál Steiner Ágnes. Mai kínálatunk. Keresztes Józseffel, a Szent László AMK igazgatójával a Jánoska-eresztés liturgiai hátteréről beszélgettem. A május 12-én hagyományosan megrendezésre kerülő Jánoska-eresztés a gasztrócsatával is kiegészül. A részletekről Dobos Edith, a Baja Marketing Kft. Ügyvezető helyettese tájékoztatott. A Jánoska-eresztés sok civil szervezet támogatását élvezi. A Bajai Tűr István Múzeum szeretné, ha az esemény a szellemi kulturális örökség jegyzékébe is bekerülne. Erről Kovács Zita művészettörténészt kérdeztem. A Bajai Hajómalom Egyesület is bekapcsolódik a Jánoska-eresztés programsorozatába. A téma kapcsán Palik Vera elnökkel készítettem interjút. Természetesen mindezt kellemes zene kíséretében. Tartsanak velünk! Május 12-én a folyók, hidak, hajósok, vízimolnárok, halászok védőszentjét, Nepomukhi Szent Jánost ünnepli városunk. Keresztes József, a Szent László AMK igazgatója az esemény egyházi vonatkozásáról is beszélt. Kíváncsi voltam arra is, hogy a fiatalabb és idősebb korosztály számára mennyire ismert a vizek védőszentjének alakja. Köszönöm a meghívást. A fiatalabbak talán kevésbé ismerik Nepomukhi Szent Jánost, az idősebbek Magyarországon főként a vízi településeken élők, azokon a településekkel gondolok főként, amelyek halászattal is foglalkoztak, meg vízimolnárak is lakták. Ott Nepomukhi Szent Jánossal kapcsolatos népi hagyományok erősen élnek. Azzal együtt is, hogy nyilván ez a hagyomány rendis törést szenvedett a II. Világháború után, ahogy általában is a népi kultúra jelentős változáson ment keresztül. Ezzel együtt is fennmaradt maga az ünnep, és fennmaradt a szentnek a tisztelete is. Egyebek között azért is, mert nagyon sok helyt őrizte az ő emlékét és az ő kegyeletét valamilyen fajta tárgy, egy-egy szobor, egy-egy
egy kápolna, mint ahogy ez Baján is van. Ez tette lehetővé aztán, hogy idővel azok a hagyományok, népszokások, rendezvények, ünnepek, amelyek valaha nagyon erősen kötöttek hozzá, ismét felelevenedtek, ahogy van ez Baján is. Vizeljárok védőszentje, ugye röviden így mondják Nepomuki Szent Jánost. Miben és hogyan tér el a rendezvényre? Térnék rá az idei, az előző évekétől, hiszen ez már sokatszor kerül megrendezésre. Igen, azt lehet mondani, hogy a város egyik fontos rendezvényévé emelkedett a Jánoska-eresztés. A szervezők arra törekednek minden évben, így ebben az évben is, hogy a kereteket alapvetően ne változtassák. Minden ilyen jellegű ünnepnek azt gondolom a hagyományőrzés a legfontosabb jellemző sajátosságai közé tartozik. Ezért aztán azok a keretek, amelyek meghatározzák a Jánoska-eresztést, változatlanok maradnak. Szent mise és litánia lesz lent a kápolnában a Dunaparton, Szent Jánoson, utána a szobor felkísérése következik a főtérre, lámpionos vízi felvonulással, ahogyan ez szokott lenni, megtörténik a koszorú vízreeresztése, szintén a szokásoknak megfelelően. Lesz a szobornak a fogadása, hordócsapolás, ami a rendezvényben a korábbiakhoz képest egy kicsit eltér, az a délutáni gasztronómiai rész, amely nagyobb hangsúlyt kap, tehát korábban is megvolt ez, de most a Gasztrocsata néven hirdetett rendezvény nagyobb hangsúlyt kap, vélhetően nagyobb csoportot is meg fog mozgatni a rendezők várakozása szerint, illetve ami újdonság a korábbiakhoz képest az az, hogy a Jánoska-eresztés liturgikus része nem ér véget a kápolnában tartott litániával, hanem a belvárosi templomban fog véget érni 22 órakor egy, terveink szerint nagyon lélekemelő és szép liturgikus résszel. Elkísérjük a szobrot a templomba pedig fogadni fogja a belváros, és a rendezvény itt ér véget, már ami a liturgikus részét illeti. Mások is rendezik a Szent László AMK mellett, említsük meg azért őket is. Nagyon komoly összefogással készülünk minden évben erre az ünnepre. Az Újvárosi Általános Művelődési Központ, a Bányai Júlia Szakközépiskola és Szakképző Intézmény, a Baja Marketing Kft., a Danubia Alapfokú Művészetoktatási Intézmény és az idén a civil szervezetek is bekapcsolódnak, és természetesen mások is támogatnak bennünket. Én pontosan tudom azt, mert már többször beszélgettem igazgató úrral, hogy önnek a Jánoska-eresztés, ez a program nagyon-nagyon szívügye. Szeretné, ha egy olyan kulturális, turisztikai látványosság lenne itt Baján, amire külön csoportok érkeznek. Közeledik már eme vágya felé? Nem személyes vágyam ez, tehát hála Istennek többen vagyunk, akik azt gondoljuk, hogy a Jánoska-eresztés a bajai ünnepkörnek, a nyári ünnepkörnek a legfontosabb része, és egyúttal talán az egyik nyitó rendezvénye is. Mondhatom, hogy a szervezők kivétel nélkül osztoznak ebben a vélekedésben. Azt tudom mondani ezzel kapcsolatban, hogy az ünnepség mindenképpen erősödik, és ebbe az irányba fejlődik. Tehát azáltal, hogy visszakerült a főtérre a Petőfi-szigetről, ez már egy nagyon fontos eleme. A délutáni kulturális programok rendkívül fontos szerepet töltenek be ebből a szempontból, és azt gondolom, hogy a Gasztrocsatának az alakulása is felé, a tendencia felé mutat. Ha a másik oldalon megnézzük azokat a jelképeket, szimbólumokat, amelyeket hozzáépítenek a szervezők a rendezvényhez, szintén a nyitást jelzik. Ugye van most már logója a rendezvénynek, van plakátja, zászlaja. Feltétlenül látható az, hogy a nyitás az célja a rendezőknek. Bízom benne, hogy ez vissza is igazolódik. Azt lehet látni, hogy a rendezvényen résztvevők száma is örvendetesen gyarapszik. A vízi felvonuláson annyian vagyunk, amennyien tudunk lenni, mert ugye 2 hajónál több indítására
hajózására nincs engedélyünk, és nyilván a Sugovicán is annyi hajós követ bennünket, amennyien Baján vannak, de egyre többen fogadják a szobrot a halászparton, és egyre többen vannak fönt a Szent Háromság téren a szobor fogadásán. Ezek mind olyan jelek, amelyek mutatják azt, hogy az ünnep lassan-lassan Baja város nyitott ünnepei közé tartozik, és remélem, hogy a turisztikai látványosságok közé is fog emelkedni. Miközben nem feledkezünk meg arról, hogy ez alapvetően egy liturgikus rendezvény, és ennek a hangsúlyozása is nagyon fontos, és erre is legalább akkor gondot fordítunk, mint amekkorát arra, hogy kiszolgáljuk azoknak a kedves bajai, Baja környéki és távolabbról érkező lakosoknak az igényeit, akik látványosságként tekintenek a rendezvényre. Nem beszélve arról, hogy a csodálatos Baja programfüzetbe is bekerült. Hála Istennek, hogy ez is mutatja azt, hogy egyre nagyobb hangsúly helyeződik erre a János keresztésre. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljött és mindezt elmondta. Én is köszönöm szépen a lehetőséget. Baján 20. alkalommal rendezik meg a János keresztés ünnepét, melyet városunkban elsőként a Szent Jánosiak szerveztek meg. A szervezők idén először a más városokban is nagy sikert aratott gasztrócsatát is beillesztették az ünnepi programba. Dobos Editta, a Baja Marketing Kft. Ügyvezető helyettese az új kezdeményezésről és más a naphoz kötődő fontos információkról is szót ejtett. Közel 20 éve már a városban kiemelt jelentőséget tulajdonítunk a János keresztésnek, ezen belül pedig a Nepomuki Szent János ünnepének, akikről tudjuk, hogy a vízenjáróknak a védőszentje volt. Bajának egy városrésze a Szent János, akik a vízhez kötődtek, a halászatból, horgászatból éltek, ezzel tették a mindennapi életüket biztosítottá, és ez egy nagyon fontos jelentőségű esemény volt az ő életükben, éppen ezért a János keresztés is ennek a városrésznek a kezdeményezéséből indult. Mai napig a küldöttségnek a tagjai nagyon komolyan veszik ezt a szerepet és ápolják ezt a hagyományt, és úgy gondolom, hogy ez Baja városában egy nagyon fontos esemény, és azon kívül, hogy egy vallási, liturgikus program, ezen kívül természetesen egy gasztrokulturális rendezvény is, amely mellett számos kulturális program is bemutatásra kerül. A gasztrocsatáról beszéljünk egy kicsit bővebben, több helyütt nagyon nagy sikerrel szerepelt már ez a program. Igen, a János keresztés és a gasztrocsata sajtótájékoztatón is elmondtuk, hogy gasztrocsata rendezvény azzal, hogy Baja városát kereste meg, és itt rendezzük meg Baja városában, a Szent Háromság téren, ez nem jelenti azt, hogy a János keresztés ezzel egy kicsit homályba kerülne, vagy feledésbe kerülne. Nem, a két rendezvény kiegészíti egymást, pontosan az a lényege, hogy legyen egy olyan egésznapos program, amely amellett, hogy gasztronómiai értékeket, különlegességeket vonultat fel a Szent Háromság téren, emellett természetesen hagyományos János keresztéshez kapcsolódó Baja halászléfőző bajnokát is megválasztjuk. Itt mellékesen jegyzem meg, hogy soha nem volt ennyi jelentkező, mint az idei évben, és természetesen hát a János keresztés vallási programjának az értékeit pedig mindenképpen várjuk nagyon sokan a Szent Háromság téren, illetve a Sugovica parton a vízi parádéval együtt.
Általában a Jánoska eresztés jelentős programjai mindig délután voltak az elmúlt években. Most ez a gasztrocsata egy kicsit azt hiszem, hogy jobban erre a programra, erre az eseménysorozatra hívja fel a figyelmet. Így igaz, hiszen enni általában délben szeretünk, tehát az ide érkező gasztrocsapatok, akik tulajdonképpen 10 régiót képviselnek az országból, és akkor itt el tudom mondani, hogy az Észak-Bükki régióból jönnek képviselői Gyuláról, Tatáról, Nyíregyházáról, Veszprémből, Budapestből, valamint Győrből, tehát láthatjuk, hogy ők is komolyan veszik, és nem nézik a megtett kilométereknek a számát, hiszen az országnak a legtávolabbi pontjaiból érkeznek ide azok a gasztrocsapatok, akik különböző gasztronómiai különbségeket is kínálnak majd nekünk, így hogy itt ragadnám meg az alkalmat, hogy aki különlegességeket, érdekességeket, ingyenségeket szeretne megkóstolni, azok mindenképpen jöjjenek ki, ha nem előbb, akkor dél körül a Szentháromság térre, mert akkor kóstolójegy ellenében már megkóstolhatják ezeket az elkészített finomságokat. Te már nagyjából tudod, hogy mik ezek a finomságok, azért egy-kettőt emeljünk ki. Mindenképpen, hiszen azért kevesen ehetünk például bükki tejfölös tokánycipóban, amit például az Észak-Bükki régió fog készíteni, vagy sziki birkapörköltet, vagy káposztás passzújlevest füstölcsülökkel, vagy szatmári töltött káposztát, de lesz egy nagyon érdekes, amit a budapestiek hoznak, Szepi bácsinak egy levesét, amiről nem tudjuk, hogy micsoda, de én úgy gondolom, hogy valami nagyon finom különlegesség lehet, vagy tabáni csirkemájat, és emellett természetesen lesz babgulyás, lesz bakonyi makkoltatott mangalica csülökkel, gombával. Tehát én úgy gondolom, hogy igazán olyan ingyenségek kerülhetnek az asztalunkra, amelyeket nem minden nap kóstolhat meg a bajai közönség, és emellett természetesen azért a bajai elmaradhatatlan halászlé is ott lesz az asztalokon. Én azt gondolom, ahogyan itt beszélsz ezekről az étkekről, hogy feltehetően azon vidékekről is érkezhetnek turisták erre a napra. Bajára van információtok erre vonatkozóan? Így igaz, soha nem érdeklődött még ennyi vidéki turista vendég, hogy hogyan juthatna el a rendezvényre, illetve hol tud szállást foglalni. Tudomásom szerint nem csak a városi panziókat, szállásokat keresik fel, hanem magánszállásokon is kérnek szállást. Ezt onnan tudom, hogy pont most találkoztam egy ismerősömmel, akit Győrből hívtak fel, és jönnek a rendezvényre. De nem csak a Jánoska eresztés rendezvény érdekli az ide látogató turistákat, mindazon túl, hogy nagyon-nagyon sokan szeretnének csatlakozni a vízi felvonuláshoz, tehát a Szent János szobrának felkíséréséhez, a halászpartra, illetve a Szentháromság térre, hanem szeretnének mindenképpen részt venni ezen a rendezvényen, aminek nagyon örülünk, mert Baja városának nagyon-nagyon fontos az, hogy ne csak a Halfőző Fesztiválon legyen itt nagyon sok turista, hanem egyéb rendezvényeken is. Úgy látszik, hogy ezzel most elértük. Nagyon-nagyon sok lokálpatrióta bajainak válhat álmavalóra, mert én már egy ideje hallom, hogy jó lenne, hogy ez a Jánoska eresztés napja és egy turisztikai eseménynek lehetne mondani itt Baján. Ahogyan itt elmondtad a rendezvények egy részét, én úgy látom, hogy nagyon, de nagyon arra tendál ez a történet, és gondolom a szervezőknek is ez a céljuk. Pontosan, számtalan kísérő rendezvény veszi körbe maga a Jánoska eresztés és a gasztrocsata rendezvényt, amelyek már előző nap elkezdődnek az Utcazenész Fesztivállal. Tehát az a célunk igazából, hogy több helyszínen egyszerre biztosítsunk programot, ezáltal átjárhatóak a helyszínek egymás között. Itt most megemlíteném a Türkilátónál a Hajómalom Egyesületnek az egésznapos programját, illetve a Szentháromság téren zajló programokat, amelyre mi biztosítunk egy kis külön városban működő kis vonatot, ami városnézéssel egybekötve a két helyszín között óránként viszi le az érdeklődőket, és óránként hozza föl a tűrtől. Éppen ezért nem kell senkinek, leteheti mindenki nyugodtan az autóját, és a két helyszín között mi a szolgáltatóval együtt közösen biztosítjuk azt, hogy egy szép városnézéssel egybekötve tudjon ingázni úgymond a két helyszín között. Nagyon jó ezt hallani, de azt is tudom, hogy remek kiállítás is várja az érdeklődőket a Bácskai Kultúrpalotában. Azon kívül még milyen programok lesznek, amilyen kulturális eseményekről hallhatnak a hallgatók. A gondolatunk az mindig a kulturális program összeállításánál, hogy a helyi, illetve a környéki népzenei, népi kulturális értékeket mutassuk be. Lehetőleg minél szélesebb nemzetiségi körben, éppen ezért természetesen a szerb, horvát, sváb
nemzetiségi programok mellett ugyanúgy a magyar fellépők is részt vesznek. Ez azért lényeges, mert a színes programra mindenki kíváncsi, mindenki a saját nemzetiségének a kulturális programjait látni szeretné, hiszen így őrizik meg a kulturális gyökereinket. Nem beszélve arról, hogy ezzel bemutatkozik Baja úgy a turisták előtt, vagy az ide látogató vendégek előtt, hogy egy több nemzetiségű város. Így igaz, hát Bajáról kevesen tudják, mi természetesen igen, de nagyon kevesen tudják azt, hogy mennyire széles nemzetiségi körrel rendelkezünk. Békében élünk magyarok, svábok, szerbek, horvátok, sokacok, bunyevácok. Én úgy gondolom, hogy ez nagyon szép, és ezt én úgy gondolom, hogy talán példaértékűnek is mondható. Nem beszélve, hogy mindegyik nemzetiség a saját kultúráját kellőképpen meg is ünnepli, a hagyományokat rendszeresen ápol, hiszen erről mi is számtalan esetben hírt adtunk. Én nagyon köszönöm, hogy mindezt elmondtad, de egyetlen egy mondatot még kérek befejezésül, itt parkolási gondok is lesznek. Légy olyan kedves a hallgatókat megnyugtatni, hogy olyan nagyon, de nagyon nem kell aggódniuk. Lehetőség szerint törekedtünk arra, hogy minél kevesebb parkolási, illetve forgalomkorlátozással rendezzük meg a rendezvényt, úgyhogy éppen ezért külön parkolókat is biztosítunk az ide látogató vendégeknek. A Deák Ferenc utcában, a központi iskola parkolójában, a Barátok templomának a parkolójában. Emellett még természetesen rendelkezésére áll mindenkinek a Bajcsi Zsilinszky úton található nagy parkoló. Tehát én úgy gondolom, hogy aki a rendezvényre szeretne jönni, az a belvárosban biztosan nem fog parkolóhelyet találni. De nem is ez a cél, hogy a Szent Háromság tér és a környéke tele legyen autókkal, hiszen az mindig a programoknak a rovására megy. De én úgy gondolom, hogy megtettünk mindent annak érdekében, hogy mindenki kényelmesen a rendezvény közelében le tudja tenni az autóját, és kényelmesen tudjon a rendezvény helyszínekre eljutni. Köszönöm, hogy mindezt elmondtad. Én remélem, hogy megint egy sikeres rendezvénnyel lesz gazdagabb a város. Nagyon szépen köszönöm. Én is bízom benne, és az időjárás jelentést nézve nagyon drukkolunk azért, hogy szombatra nagyon jó idő legyen. Jó idő lesz. Köszönöm. Nem véletlen, hogy a Bajai Tűr István Múzeum május 12-én a János keresztés idején tartja a Szellemi Kulturális Örökség napját. Azokról Kovács Zita múzeumigazgatót, művészettörténészt kérdeztem. A Szellemi Kulturális Örökség napját 2003-ban az UNESCO, az Egyesült Nemzetek Nevelésügyi, Tudományos és Kulturális Szervezete vette gondozásra szárnyai alá, azzal a céllal, hogy a világon található összes szellemi kulturális örökséget, örökségelemet, szokásokat, olyan tevékenységeket, tárgyakat, szellemi kulturális örökséghez tartozó gondolati dolgokat, amelyeket úgy gondolnak, hogy meg kell őrizni, amelyeket a civil emberek, az alulról szerveződő kis közösségek, nemzetiség,
közösségek tartanak életben és ápolnak, olyan hagyományokat meg kell őrizni, fel kell a felszínre hozni, meg kell mutatni, reklámozni kell, és segíteni kell a civileket összefogással, nemzetközi összefogással, hogy ezeket a szellemi kulturális örökség elemeket, programokat meg tudják tartani, sőt fejleszteni tudják. Ez a 2003-as UNESCO béli programhoz csatlakozott Magyarország 2006-ban. Megalakult a Szabadtéri Néprajzi Múzeum kötelékén belül a Magyarországi Igazgatóság, tehát a Szellemi Kulturális Örökség Magyarországi Igazgatósága, amelynek igazgatója Csonka Takács Eszter, és tulajdonképpen akinek a szárnyai alatt szervezésében megalakult Magyarországon egy minden megyére kiterjedő szellemi kulturális örökség program referensi hálózata. Ennek a referensi hálózatnak a Bács-Kiskun megyében a Tőr István Múzeum néprajzkutatója Kotthent Kelemen a referense, és ők folyamatos kapcsolatban állnak. Tehát a Bács-Kiskun megyei és az összes megyei referens minden hónapban, 2 havonta rendszeresen találkoznak egymással különböző helyszíneken, és ezt a szellemi kulturális örökség programot igyekeznek gondozni, és igyekeznek a párbeszédet a szakemberek, tehát a muzeológusok, kulturális szakemberek, a városvezetők, a településvezetők vagy a megyei vezetők, illetve a civilek közötti kapcsolatot ébren tartani, erősíteni, és próbálják az UNESCO 236 darab elemből álló programjába azt a 11 elemet, amely a magyar jegyzékben szerepel, felemelni és reklámozni. Azt a 11 elemet, amely már az UNESCO jegyzékén szerepel ugye a Magyar Szellemi Kulturális Örökség programból, és Baja is már évek óta, sőt évtizedek óta gondolkodik abban, hogy egy programot, egy olyan szellemi kulturális örökség programot erre a magyarországi jegyzékre felterjesszen, amely majd az UNESCO jegyzékére is szerencsés esetben felkerülhet ugye magyarországi javaslatra, és ez mi lehetne más, mint a több mint 200 éve a 18. században született Jánoska eresztés, a vízimolnárok védőszentjének ünnepe, amelyhez számtalan más egyéb kulturális program is társul, tehát ez időben és térben is kiterjedt program és lehetőség és szellemi kulturális örökség elem Baján, amire büszkék lehetünk, amire büszkék is a helyi civil szervezetek, akik szervezik ezt évek, évtizedek óta, szeretnék ezt felterjeszteni, és mivel nekünk ez a fülünkbe jutott, és nekünk kapcsolatunk van a Szellemi Kulturális Örökség Magyarországi Igazgatóságával, a néprajzkutató kollégánkon keresztül a szervezettel magával, szerettünk volna egy olyan fórumot idehozni Bajára, ahol ezek az emberek, a bajai civilek, a magánemberek, akik ezt az ünnepet, az örökségelemet méltónak érzik felterjeszteni a magyarországi programra, találkozhatnak azokkal a szakemberekkel, akik ebben segítségükre lehetnek. Úgyhogy elhívtuk Csonka Takács Eszter fog egy előadást tartani ennek a programnak, a feltételeiről, lehetőségeiről, hogy hogyan lehet előterjeszteni, felterjeszteni akár a Jánoska eresztést, akár más egyéb programot, hiszen nincs kizárva, hogy több elemmel is csatlakozhatunk, illetve meghívtuk Romsics Imrét, aki a Kalocsai Múzeum igazgatója, aki pedig a Kalocsai már elfogadott és a jegyzéken szereplő programról, azok tapasztalatairól tud beszámolni, és esetleg tanácsokkal is szolgálhat a nálunk vendégeskedő civil szervezeteknek és vendégeknek. Mondhatjuk akkor azt, hogy nem véletlenül esik pont május 12-én, hiszen a Jánoska eresztés is akkor van, ezt ünnepeljük. A másik dolog pedig én úgy veszem észre, hogy egy ilyen információs napnak is mondható ez, amit ti szerveztek. Így van, ezen sokat gondolkodtunk, hogy melyik napra tegyük. Nem május 12-ére szerettük volna elsősorban, mert hogy nagyon-nagyon sok és színes program várja a bajaiakat és az ide látogatókat, ezért gondolkodtunk rajta, hogy talán túl zsúfolt lesz ez a nap. Ennek okán mi másik napra terveztük volna, és aztán nagyon sokat gondolkodtunk a kollégákkal, és arra jutottunk, hogy egyrészt fontos az, hogy a bajaiak kapcsolatba kerüljenek azokkal a szakemberekkel, akik segíthetik ennek az elemnek a jegyzékre kerülését, másrészt pedig azok a szakemberek, tehát Csonka Takács Eszter maga, illetve azok a Szellemi Kulturális Örökség Igazgatóságához kapcsolódó szakmai szervezetek, akik ide látogatnak Bajára, azok lássák a Jánoska eresztést. Tehát azt gondolom, hogy a felterjesztés
előterjesztés. Az előterjesztés során nem csak egy írott szakmai anyagra lesz majd szükség, egy filmre, fotókra, dokumentálni magát az elemet, hanem fontos az, hogy azok a szakemberek, akik ebben majd dönteni fognak, döntéshelyzetben vannak, ide látogatnak Bajára, és találkoznak azokkal az emberekkel, akiknek ez fontos, beszélgethetnek velük, tehát személyes kapcsolatba kerülhetnek, és láthatják magát a János Keresztés programját is, ami azt gondolom, hogy talán egy döntési helyzetben perdöntő lehetőség lesz. Mit gondolsz, hogy a szellemi örökség eleme lehet a János Keresztés ezek után? Én nagyon remélem, és a Turista Múzeum tulajdonképpen ebben csak egyfajta élesztő, egyfajta kovász, mert mi nem terjeszthetjük elő természetesen. Mi csak segítséget szeretnénk nyújtani a civil szervezeteknek, illetve azoknak a magánkezdeményezéseknek, amelyek az elmúlt években felszínre kerültek, és tudomást szereztünk róla. Tehát mi segítséget szeretnénk nyújtani, szakmai segítséget, amihez természetesen bárkinek tehát bárkivel felveszi velünk a kapcsolatot, mindenkinek nagyon szívesen segítünk, akár szóbeli, akár írásbeli, akár szakmai szempontból. Előterjeszteni nem tudjuk. Ezt a programot maguknak a civileknek kell kézbe venni, de azt hiszem, hogy nagyon-nagyon sok civil szervezet. Most a János Keresztés programjának a meghirdetésekor láttam a plakáton, hogy talán 5-6 szervezet, intézmény, a Szent László AMK-tól, az Újvárosi AMK-n keresztül nagyon sok intézmény szervezi, támogatja, és a kísérő programokat is nagyon sokan szervezik, és ez a lényege, a másik nagyon fontos eleme ennek a programnak, hogy nagyon széles társadalmilag nyitott, nagyon széles bázisú alapja legyen ennek a szellemi kulturális örökség elemnek, hiszen úgy lehet megőrizni, úgy lehet tovább gondozni és erősíteni ezt az elemet, és ez nagyon fontos szempontja egyébként az igazgatóságnak is, hogy nagyon sok civil szervezet álljon mögötte, hogy ne fogjon ki mögüle az a társadalmi támogatottság, ami ennek az elemnek a több száz éves múltját majd a jövőben is biztosítani fogja. Én pontosan tudom, hogy hallatlanul nagy vágya a civileknek, hiszen az ő képviseletükben a Szent László AMK igazgatója, Keresztes József úr is azt mondta, hogy nagyon, de nagyon jó lenne, hogyha bekerülne ebbe a körbe a János Keresztés. Kihasználom a lehetőséget, hogy itt vagy, fotókiállítást is hirdettek. Nagyon rangos eseményen nőtte ki magát a múzeumok éjszakája. Ha jól tudom, akkor fogtok eredményt hirdetni. Erről a fotópályázatról, ha egy kicsit bővebben beszélnél. Köszönöm, hogy megkérdezted. A Hajómalom Egyesületet az előbb elfelejtettem említeni, ők is nagyon-nagyon fontos támogatója János Keresztésnek, és ugye a Miniskanzen létrehozásával, a programok szervezésével, ahol az idén mi is részt veszünk majd egy kis szakmai programban kint a Skanzenben, támogatják ezt a nagy rendezvényt, és az ő munkájuk is nagyon fontos kiemelni, hogy a János Keresztés majd ennek a programnak része lehet, és ehhez kapcsolódik a mi fotópályázatunk is, egy kísérő rendezvény, ha úgy tetszik. Meghirdettünk egy olyan pályázatot, ahol archív, illetve saját fotóval, színes, fekete-fehér, tehát 2 kategóriában lehet indulni, 2 fényképet, 2 fotót várunk mindenkitől. Ez lehet archív és lehet saját kép, maximum A3-as kinagyított méretben, tehát papírformátumban is, illetve digitálisan szeretnénk, hogy eljutassák hozzánk. A zsűri tagjai Gyulavári József, Pump Károly, Pongó Zsuzsa, Kántor József és Tamás József. Ők közöttük vannak fotósok, vannak a Dunafotóklub tagjai, vannak képzőművészek és szakmai tag is a zsűriben. Azt gondoltuk, hogy nagyon széles perspektívában kellene ezt a dolgot átgondolni. Azért is várjuk a fotókat a János Keresztés tematikában, ahol szabad kezet adtunk, tehát lehet egészen konkrét és lehet átfogalmazott fotóval is indulni, hogy egyrészt kíváncsiak is vagyunk, hogy mit gondolnak a bajaiak a János Keresztésről, és ezt hogyan tudják egy fényképben rögzíteni. Másrészt szeretnénk lehetőséget adni arra, hogy a civilek, ha eljutnak egy olyan stációjába ennek az elem előterjesztésnek, hogy legyen egy fotóanyag, egy szép, gazdag, értékes fotóanyag, fotodokumentáció, amivel majd a pályázatukat alá tudják támasztani,
és hát természetesen a Tűr István Múzeum maga is gyűjti a fotótárába azokat a kulturális örökség elemeket, illetve azokat dokumentáló fényképeket, amelyeket várunk szeretettel május 20-áig. Természetesen május 12-én ugye a János Keresztés napján sokan tudnak majd fotózni aktuálisan, de a múltban készült képeket is nagy szeretettel várjuk. Május 20-áig beérkező képeket majd az 5 tagú zsűri értékelése után június 16-án a múzeumok éjszakáján szeretnénk kiértékelni, és a díjazottak megkapják majd a díjaikat, amelyek most még meglepetések, tárgyutalmakról van szó. Részleteket egyébként a Bajai Múzeum honlapján, a www.bajaimuzeum.hu-n lehet találni, tehát ott pontosan a címeket, az határidőket feltettük, úgyhogy megtekintheti mindenki, aki még erre kíváncsi. Végezetül elképzelhető, hogy esetleg ezek a szép fotók kiállításra is kerülnek, és megtekintheti a nagy közönség is? Igen, tervezzük. Azért nem írtunk még biztosan e tekintetben semmit, mert a múzeum éjszakája programjai még most képlékenyek zajlanak, most szervezik egyik-másik kiállítóhelyünkön a pontos kialakult programot. Tervezzük a kiállítást, lehet, hogy nem a múzeumok éjszakáján, de nagyon szeretnénk egyébként, ha akkor lenne, ez még most nem dőlt el, de ha nem, egy későbbi időpontban is gondolkodunk ezeknek a fotóknak, ezeknek a képeknek a kiállításában. A honlapunkon egyébként mindenképpen egy válogatott anyag meg fog jelenni. Lehet, hogy mind, ez nyilván attól tesszük függővé, hogy milyen anyagot kapunk, valamiféle válogatás esztétikai és kulturális szempontból meg fogjuk nézni, és a zsűri által javasolt képeket mindenképpen ki fogjuk tenni a honlapunkra is. Nagyon szépen köszönöm, hogy mindezt elmondtad, sok sikert! Én is köszönöm, várunk mindenkit szeretettel. A vizek védőszentjének napjának ünnepköréhez kapcsolódva egésznapos különleges programokkal várja a Bajai Hajómalom Egyesület vendégeit a Tőrkilátó mellett. Palik Verával, az Egyesület elnökével a részletekről beszélgettem. Azt gondolom, hogy mindenki ismeri már a városban a Hajómalom Egyesületet és annak fő célját, hogy a dunai hagyományokat felelevenítsük, őrizzük, illetve átörökítsük az utódainknak. A város mindig a vízből élt meg. Nepomuk Szent János szobra, mely ott található a Szent Jánosi kápolnában, az nagyon közel van a Miniskanzenhez. A Tűr István emlékműnél a Duna és a Sugovica találkozásánál mindig is volt egy kis kápolna. Aztán később a dunai töltés megerősítésekor ez egyre mélyebbre került, de nagyon, nagyon szép kis kirándulóhely. Szent Jánoson éltek a halászok, a molnárok, a hajósok, és a vizenjárók védőszentje Nepomuk Szent János. Ő tulajdonképpen a hagyomány Prágából indult el valamikor több száz évvel ezelőtt, és a Szent Jánosiak jó néhány száz évvel ők is
átvették ezt a szokást. Mi meg úgy gondoltuk, hogy már délelőtt indítunk olyan kulturális programokat és műsorokat, amik kapcsolódnak a főtéren lévő gasztronómiai rendezvényhez. 12-én fél 11-kor az Eötvös József főiskolán, a vízügyi szekciónál, a Bajcsi Zsirinszky úton kezdődik egy tudományos konferencia a Duna stratégiával kapcsolatosan, és az Országos Mérnökkamara elnök helyettese Rómna István tartja az előadást. Ezt követően kezdődnek a programok 11 órától a Türkilátónál, a Miniskanzen területén. Bemutatjuk a Baja 3 nemzetiségének táncait, lesznek bunyevácok, magyarok és svábok, úgy, ahogy ezt mindig is illett a városba, hiszen ők jól éltek régen is egymás mellett, és már nagyon régen házasságokat kötöttek. Mindig megkérdezik tőlem azok a vidéki rokonok, ismerősök, akik nyáron jönnek hozzánk, és kivisszük a strandra, vagy valamelyik homokzátonyra őket, miért ilyen szépek a bajai nők, és akkor mindig mondom, mert nagyon jó a vérkeveredés. Hát igen, tanácskozásról beszéltél, ők is átmennek a skanzenbe? Természetesen. Lesz egy kis VIP sátor, ahol kifejezetten a meghívott malmosokat, mérnököket, Dunát szerető embereket, akik vidékről érkeznek, azokat látjuk vendégül, de természetesen úgy, mint októberben az avatáskor mindenki kap egy kis falatkát, vagy egy finom megyes pitét, vagy egy finom almás pitét, segítenek benne a sütiházasok, aztán a Nacsap pékség segíti, hogy legyen lepénytészta, és ott lesz megsütve, és mi magunk, hajómalmosok pedig kertkalácsot fogunk dagasztani, és borsos kalács készül belőle. Jártam a skanzenban, tényleg nagyon-nagyon érdekes, biztos nagyon-nagyon sokan megnézik most is, hiszen ez egy nagyon-nagyon jó alkalom arra. Milyen kézműves foglalkozásokkal várjátok? Nem véletlenül kérdezem ezt. Meglepetésnek tartogattuk, de akkor muszáj elmesélnem. Most anyák napja előtti vasárnapon a német iskolások voltak kint nálunk a skanzenbe, és textilből csupa természetes anyag felhasználásával csináltak tulipánt, és a következő most anyák napi vasárnapon ezzel köszöntötték az anyukákat, többen visszatelefonáltak nekem, hogy köszönik ezt a hatalmas élményt, hogy a gyerek saját kezével készített valamivel köszöntötte őket. Természetesen lesznek magok, amik össze vannak keverve, ki kell válogatni, és abból lehet különféle képeket saját elképzelésük szerint ragasztani. Cserny Laura valami különleges dologgal készül, azt most nem árulom el, de lesz papírmerítés, és hogyha megérkezik öreg barátom Buzsákról, akkor megmutatja, hogy egyszerre 5 asszony hogyan tud rétest nyújtani úgy, hogy nem is teszik az asztalra. Puha, ezt elképzelni is nehéz így. Én egyszer gyerekkoromban láttam, jóval idősebb ez az úr, mint én vagyok, de még olyan fiatalosan mozog, és egy életen át a Buzsáki Állami Gazdaságnak volt a repis főnöke, és egyébként 40 évig vitt lakodalmakat, úgyhogy ő volt a vőfény. Egyébként az ottani tánccsoport vezetője, és olyan buzsáki kézi munka gyűjteménye van a nagyszüleitől, amíg 100-150 éves darabok, hogy amikor húsvétkor nála voltunk egy rövid látogatáson, akkor csak arra tudtam gondolni, hogy ettől szebbet csak Miskolci Ilonka néni tudott csinálni, és hát a Bagolyvárba várjuk, hogy megnyíljon egyszer a kiállítása. Képzeld el, hogy én nagyon jól ismertem őt, hiszen itt Baján a képzőművész szakkört ő vezette, zseniális türelemmel és hihetetlen nagy odaadással adta át mindazt, amit ő csinált. És technikákat. Bizony, számtalan ilyesmit, úgyhogy ismerem a munkáit. Kalocsait most is fogunk mutatni. A kisunokám a múltkori rendezvényen, február 11-én, egy délelőtt alatt
pedig balkezes, megtanult hímezni. Ó, de szép dolog. Egyébként őt mindenki nagyon-nagyon szerette, és a férjét is, a jeles festőművészt, Miskolci Ferencet, ezt csak úgy kitérőként mondtam, hogy nagyon-nagyon aranyosak voltak mindketten. Jó lenne, ha most is a hagyományainkat ilyen szellemiségű és ilyen elszánt emberek segítenék, mert biztos nagyon-nagyon sok fiatal szeretné őket. Azt hiszem, hogy a Hajómalom Egyesület is hozzájárul egy kicsit ezzel a miniskanzennel, hogy minél több ilyen embert ismerhessenek meg a fiatalok, meg a kevésbé fiatalok is. A célcsoportunk a kisiskolások. Kötöttünk egy szóbeli megállapodást Mihálovics igazgatóral az Újvárosi iskolába, de már azóta több iskola is jelentkezett, hogy a környezetórák egy részét kint fogják tartani a miniskanzenben. A napokban erre is sor fog kerülni. Hát én azt gondolom, hogy a Rámek-Sugovica-parti esemény, mert azért a János Keresztés programját, különösen a lampionos felvonulást még onnan is lehet szépen látni. Gyönyörűen lehet majd látni. Én azt gondolom, hogy sokáig így is azt tapasztaljuk, hogy az emberek vasárnap 4 órától 8 óráig jönnek legtöbben, de hát nagy gondunk még az, hogy a halászati miniskanzen úgy tud nyitva tartani, hogy felváltva az egyesület tagjai karitatív alapon önkéntesen járnak ki, a kiállított tárgyakat bemutatni, a halász eszközöknek a működési elvét elmondani a gyerekeknek, megmutatni, hogy mire szolgál egy halászbárka. Múlt héten még Abu Dhabiból is voltak. Húha, annyira kinövi magát a miniskanzen, már nem mini lesz, hanem rendes kanzen. Azt gondolom, hogy a miniskanzen szót azért használjuk, mert azok az eszközök, amiket bemutatunk, nem minden autentikus, hiszen a mai kornak megfelelő halászszerszámokat kaptunk ajándékba, de nem is az a cél, hogy azt úgy mutassuk be, hogy olyan anyagokból legyenek, mint régen, hanem sokkal inkább azért, hogy a gyerekek az elvét ismerjék meg, és azt a gondolkodásmódot, amit a halászok az maguk egyszerűségében és nagyszerűségében kitaláltak. Azt tudom mondani mindenkinek, hogy a János Keresztés napján, május 12-én menjenek ki a miniskanzenbe, és ott is remek programok várják, és így kapcsolódhatnak rá a későbbi eseményekre is. A kézműves foglalkozáshoz még hozzátenném, hogy a gyerekekkel együtt fogjuk a borsos kalácsot megalakítani és összefonni. Nagyon szeretik, amikor ők saját maguk alkotnak valamit, és még egy csomó olyan meglepetés lesz, hogy kis magyar battyú, és talán jöjjenek el és nézzék meg. Az a rétes engem nagyon felizgatott. Köszönöm szépen a beszélgetést. Kedves hallgatóink, ennyi fért mai adásunkba. Vizi Szabolcs közvetlen munkatársam nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. Találkozzunk legközelebb is. Viszont hallásra! Készült a Médiatanács támogatásával.